Ez a nagyméretű speciális gép a gáziparban teljesít jó szolgálatot, a következő fűtési szezonban nagy valószínűséggel már használják is. Gyakorlatilag azt mindenki tudja, hogy Magyarország egy földgáztároló nagyhatalom, 5 földgáztárolónk van az ország területén belül. Ez a gép a Kardos-kúti földgáztárolóba fog kerülni, és a lakosság, illetve az ipar ellátásához szükséges gázmennyiséget fogja besajtolni a nyár folyamán, a téli hónapokban pedig a kisajtolásra fogják használni. Nagyon nagy volumenű, ennél csak egyetlen egy nagyobb volt, amikor az algyői gáztározót csináltuk, ott 7 darab 4,5 megawattos gépet építettünk, itt most egy darab 3 megawattosról van szó, de ez egy nagyon nagy beruházás a Ganzer életében. A Ganzer kiskunhalasi üzemében a barkács céloktól a nagyipari felhasználásig sokféle speciális kompresszort készítenek. A levegő sűrítésesek mellett a gáziparban is szükség van hasonló berendezésekre. Ez a gép szép kihívás a kollektívának, mondja Cserko Jenő, gépészeti művezető. Több ilyen nagyobb gépet is gyártottunk már, de ez valóban egy szakmai kihívás, hiszen a besajtoló kompresszor, ami majd Kardos-kúton fog működni, ebben a kategóriában és ettől a gyártótól elsőként fog elhagyni a műhelyünket. 16-an dolgozunk itt a műhelyben ennek a kompresszornak az összeállításán és a hozzátartozó részegységeknek a szerelésén. A legrövidebb, amit egy ilyen egység megkíván, az 3 hónap folyamatos munka, de ennél a gépnél valószínűleg, hogy túl fogjuk lépni ezt az időintervallumot is. A határidő valamikor májusban lesz, és ugye reméljük, hogy a pandémiás helyzet is megengedi, hogy tartani tudjuk a határidőt.